kerül közelebb a dobogóhoz? Ez itt ma a kérdés a szombathelyi Haladás és a Budapest Honvéd találkozóján a Rohonczi úton. A Haladás a forduló előtt még negyedik volt, jelenleg hatodik, a Honvéd pedig jelenleg a nyolcadik. A két csapat között 5 pont a különbség. Radó rávezeti Ignjatovicsra. Radó keresztbe, és majdnem öngól. Radó jól lőtte befelé, és még Kemenesnek kellett hozzáérni. Fehér bedobása. Radó remekül teszi ki Repkának. Van-e középen ember? Van bizony gólhelyzet, Iszlai mit hagy ki? Te jó Isten, mekkora helyzet volt! Bosnyák pedig rúg egy gyertyát, nem jól találta el. Simon is ezzel próbálkozik. Ez most a divat szombathelyen, de Halmosi ebből tud meglódulni. Radó zicserben, és felszedik előle, de még ott az üres kapu. Halmosi vissza, gól! Halmosi nagyon önzetlen volt, akár ő is ellőhette volna életszögből. Itt a visszatett labda, és itt a Haladás vezetés. Halmosi szólója, eddig kiváló, Halmosi. Jó is a passz, érkezik Radó középre, és nincs öngól, mert a kapufa kisegíti a Honvédot. Radó második remek megmozdulása a bal széle. Jön középen, és Lovricsnak nem volt választása, bele kellett tennie a lábát. Radó nem tud ráfordulni, de még ott van a 16-os előtte, mert Fehér lő, hajra nagy lövésbe mellé. Daud rossz passza, Alcibiade visszakapja. A gyengébbik lábával óriási lövésre fölé. Most elől ragadt négy szombathelyi is. Így támadnak a vendégek. Daud lövése, így nem lette meg Rózsát, de nagyon kellemetlen pattogós lövés volt. Jobb. Halmosi szereli, és indít. Nincsen les. Radó középen, Repka. Radó a labdával nem tudja áttenni, visszapattan hozzá. Most igen, gól! A Repka második gólját is megszerzi, és 2-0-ra vezet a Haladás. A Radó meglódul, már itt passzolni akart, ebbe még belevetődnek. Aztán Repka jól mozog visszafelé, és ballal behelyezi. 2-0. Alcibiade bedobta a labdát Jobbnak, aki mögött a legmagasabb szombathelyi állt, Guzmics. Sok esélyt adott a csapattársnak. Ez egy jó indítás. Nuppoli zicserben, és itt lehetett volna a szépítés. Rózsa szenzációs védése. Nagyon élt a játékkal. És remek indítás. Nincsen lesen, Bécsei szépíthet, és elpöszköli oldalháló. Egyes még indít, Német ott van a túloldalon. Zicserben a Haladás. Radó! Kihagyja! Schimmer volt az, aki most nagyon önzetlen, de még ez is belefért. Bár Radó bosszus, hogy nem szerezte meg a 14. gólját, de összességében tombolhatnak, örülhetnek a szombathelyiek, hiszen egy fontos rivális győztek le hazai pályán, Repka Ádám két góljával.